Na, szevasztok srácok, én Panda vagyok, és a mai videóban nem érhetek a citromsárga színhez, szóval ja. És normál gémeket fogok menni. Itt hát a play-t most muszáj megnyomni, az citromsárga, az nem számít. Szóval ja. Kíváncsi vagyok, hogy milyen mapot kapok. Ebben nincsen nagyon citromsárga, szóval ez még jó. Itt maximum annyi, hogy akkor a rudakhoz nem érhetek. Jézusom! Na, ezekhez is nem érhetek. És kb. Így ennyi is. A trambolint most nem kockáztatom be, a kontrollnak muszáj elcsúsznia. Szóval ja. Na, tovább is jutottunk. Szóval ja. Na, nézzük. Na, 10 ember már be is ért. És nem tudom, hogy milyen nehéz lesz ez a challenge. Hát hú, csak Super Slide-ot ne dobjam be a játék. Nem tudom, mit csinál itt. És 16-an be is értek. Jó, let's go. Over-ender. És round over, na. Hú, remélem nem valami nagyon rossz mapot kapok, ami full sárga. És pont az over-ender, ami hát egy nagy véletlen egybeesés. Szóval ja. És volt már az a challenge, hogy zöld színhez nem érhetek, ennek a folytatása. Szóval ja. És nincs bent labdám. Ami nem tudom, hogy... Ja, már mentem ugye a túrra, és kiderült, hogy lehetett használni labdát, de én úgy tudtam, hogy nem lehetett. Szóval beraktam az ölelést, amit meg, jaj, szintúgy nem lehetett. Jó, hát ide, jó, és ide. Jó, let's go. És hát a cél érjen? Jó, nagyon maximum érjen. Jó, let's go. Be is értünk, és jöhet a döntő, ami remélem egy elimination map, ahol nincsen sárga. Hát egy részmap az azért nem lenne jó, de... Hú, ne nézzük. Na. Paint Splash. Na, ezt megnyerni. Jó, ez narancsárga. De nem már. Jó, légy roncsák el. Ne. Please, please, please. Jó. Jó. De így. Légy, jöjjön jól. És ne is beérnek, mert ilyen szarmapot kapok. Nem már. Na mindegy. Na. Nézzük is a következő. Szóval, ja. Nézzük, hogy a következő pálya mi lesz. Please, please. Na. Icy Ice. Hú, na itt amúgy nagyon nem szabad elleselni szabad, csak ésszel. Így. Ezt nem sikerült leboxolni. Jó, azt nem értem hozzá. Na végre. Elnyomta azt a rugást. Oké. És ez szerintem innentől már easy továbbítás.
Please. Jó. Jó. Ne! Hogyha ez jött, nem érek be. Jó. Jó, let's go. És hát a cél olyan citromsárga. Szóval ja. Valaki még az elején van. Jó. Hát ez a challenge már kicsit azért nehezebb, mint a zöld. Szóval ja. A kék szín az meg kb. Lehetetlen lesz. Szóval ja, de majd ezt is meg fogom csinálni. Over-under. Jó. Jó. Következő körben már a labdát is hozok, mert miért ne? Abba szerintem nincsen sárga. Jó. De ne. De miért dessel el? Úgyhogy ez miatt most nem fogok tovább jutni. De menjél már! Menjél már! Na. És most attól függ, hogy mennyien vannak itt. Jó. Jó utolsónak. Jézusom. Jézus Isten. Pont utolsónak. Na. Nézzük is az utolsó mappot, hogyha elkezd választani. Rush Hour. Hát itt annyira sárga nincs. Szóval ennek örülök, meg szerintem nincs is mindenkinek boxa. Ne legyen nekem lakkos. Jó. Jó. Jó, az ott. Jó. Jó, az ott. Nem is esett. Jó. Jó. 6/7. Hol van az utolsó ember? Ott van. Essen le. Essen le. Essen már le. Jó. De ne. Ez az. Easy. Ez a challenge is kész. De még megyek egy menetet, hogy ez ne legyen olyan rövid ez a videó, szóval de ez a challenge is kipipálva. Hú. Na. Jó, és akkor menjünk még egy kört. Legyen 3. Na. Szóval, na nézzük milyen mapot kapunk. A pivot push. Itt ezeket, és nem raktam be. Jó, hogyha nem érek be amúgy, akkor se baj. Tehát azért csak illene most már beérni ez a... Srácok, ez ide rá... Hát itt az árnyékos részre ide ráállhatunk. Olyan. Jó. Léci, jó. Hú. Jó, de hát
Easy. Easy peasy. Jó. Jó. Let's go, azt hittem már nem fogok beérni, de valahogy csak beértem. Szóval, ja. Na. Nézzük is. Na. És... Jó! Sárga a Triangle, hú, ezen nagyon régen játszottam, srácok, ezen olyan rég játszottam, már nem is tudom, mikor játszottam. Jó, 5/8. Hát innentől már azért nehezebb lesz. Na. Szóval, ja. 6/8, 7/8 és 8/8. Jó. Milyen lenne már 2 győzelmet behúzni? Azért az nem lenne rossz. Szóval, ja. Na, blokkdash! Legyen úgy, hogy az ugrálós részeknél azért hozzáérhetek majd a sárga színhez, az ugrálós részeknél, mert akkor lehetetlen lenne. Szóval, ja. Valakit ki kéne espézni, de nem. Sárga, jó. Vagyok úgy, hogy nevetem hozzá. De az a játék engem fivat. Mondom. Jó. Pont. Nagyon szépen. Oké. Okay. Még down. Jó. Jó. De ez hogy jött vissza? Mindegy. Még pár hét a helyzet, ezt is már meg kéne nyerni, hogy blokkás. A szója. És ott is van a második win. Let's go! Nagyon jó. Nagyon jó. Na szóval, srácok, ennyi is lett volna ez a videó. Hogyha tetszett, nyomjatok egy lájkot, illetve nagyon megköszönöm, hogyha feliratkoznátok. Én Panda voltam, na ciao.